magnézium, kalcium, D-vitamin, C-vitamin, mindenfajtaféle vitamin létezik már, amik azt ígérik, hogy jobban és egészségesebben fogjuk érezni magunkat. Azonban arról senki sem beszél, hogy hogyan is kell szedni ezeket a vitaminokat. Az életkor előre haladtával szervezetünk kevesebb tápanyagot szív fel az ételekből, így a táplálékkiegészítők szedése úgy tűnik a legjobb megoldás. De itt az igazság, amit az egészség megőrzésére szántak, néha épp az ellenkezőjét okozhatják. És ez nem vicc. Néhány azok közül, a kiegészítők közül, amelyekről most beszélni fogunk, lassan roncsolhatják az egészségedet, növelve a szervkárosodás, belső vérzés és akár szívroham kockázatát is. És a legrosszabb, a legtöbb idős ember, aki ezeket a kombinációkat szedi, nincs tudatában annak, hogy veszélyezteti egészségét. Pontosan ezért is nagyon fontos, hogy minél többet beszéljünk erről a témáról. Ebben a videóban felfedünk 7 népszerű kiegészítőt, amit semmiképpen sem javaslunk, hogy együtt alkalmazd őket. Ezek olyan gyakori kombinációk, amelyeket sokan minden nap használnak, gyakran észre sem véve, milyen veszélyesek lehetnek. Mindenképpen nézd végig videónkat teljesen, mert az utolsó kombináció, amit bemutatunk, az egyik leggyakoribb, és valóban nagyon veszélyes lehet, ha nem vagy tudatában a mellékhatásoknak. Első. B-komplex plusz B6 vitamin. Kezdjük az egyik leggyakoribb hibával, a B-komplex étrendkiegészítő és egy külön B6 vitamin kombinációja. Az igazság az, hogy a B6 vitamin vízben oldódó vitamin, ami azt jelenti, hogy a szervezet nem képes tárolni. Azt gondolhatod, hogy ez biztonságossá teszi, hogy bármennyit szedhetsz belőle, mert a felesleget egyszerűen kiüríti a szervezeted. Hibás feltételezés. Magas dózisú B6 vitamin hosszú távon való alkalmazása akár felhalmozódhat a szövetekben, és komoly idegkárosodáshoz, az úgynevezett szenzoros neuropátiához vezethet, az idegek sérüléséhez, amely gyakran kezdődik szúró, égő vagy zsibbadó érzéssel, a lábakban és lábfejekben, és súlyos egyensúlyvesztéshez, izomgyengeséghez vezethet, különösen a lábakban. Ez nem csupán spekuláció, klinikai tanulmányok is alátámasztják. Az Országos Egészségügyi Intézetek szerint az 500 mg vagy annál nagyobb napi B6 vitamin hosszú távú szedése fájdalmas, progresszív idegkárosodást okozhat. Még 100-200 mg naponta is összefüggésbe hozható neuropátiás tünetekkel, különösen idősebbeknél, akiknek alacsonyabb a testtömegük és lassabb az anyagcseréjük. Egy tanulmány, amit a Neurology folyóiratban publikáltak, arra lett figyelmes, hogy magas dózisú B6 vitamin szedésekor a páciensek olyan tüneteket tapasztaltak, mint a koordináció hiánya, zsibbadás, lábfájdalom, ami esetenként hónapokig is eltartott. És itt jön az igazán bonyolult rész, a legtöbb B-komplex kiegészítő már tartalmaz jó adag B6 vitamint is. Ha külön szedsz B6-ot, vagy egy megerősített multivitamint, ami még több B6-ot tartalmaz, gyorsan túllépheted a biztonságos szintet, és észre sem veszed. És nem csupán a B6-ról van szó, ugyanilyen veszélyt jelent, ha multivitaminban található E-vitamin mellé külön E-vitamin kiegészítőt veszel be, vagy ha A-vitamint tartalmazó készítményt szedsz külön. Ezek a vitaminok zsíroldékonyak és felhalmozódhatnak a szervezetben, megkönnyítve a túladagolást, és az ajánlott napi beviteli mennyiséget könnyen túllépheted. Röviden, ha multivitamint vagy B-komplexet szedsz, nagyon óvatosan kell bánnod az extra tápanyag kiegészítésekkel, kivéve, hogyha orvosod kifejezetten ajánlotta. A több nem mindig jobb, különösen a mai modern és hatékony kiegészítők esetében. Második, vas plusz C-vitamin. Első pillantásra úgy tűnhet, hogy a vas és a C-vitamin együttes szedése jó ötlet. Végül is a C-vitamin segít növelni a vas felszívódását, különösen a növényi eredetű, nem hemvas formájában, amit kiegészítőkben vagy növényi ételekben találunk, ezért gyakran ajánlják fiatalabbaknak vagy vashiányos vérszegénység esetén. De amit sok idős ember nem tud, az az, hogy a vas kiegészítők már önmagukban is kockázatosak lehetnek, és a magas dózisú C-vitamin, különösen természetes forrásokból, például acerola cseresznyéből vagy indiai egresből,
mérhetően növelhetik a vas felszívódását, ami veszélyessé válhat, ha a szervezetünknek nincs szüksége extra vasra. Miért problémás ez? Mert az életkor előre haladtával a szervezet kevésbé hatékonyan tudja kiüríteni a fölösleges vasat. Ellentétben sok tápanyaggal nincs természetes módszer a vas gyors eltávolítására, különösen ha kiegészítőkből szeded. A túlzott vas nem csupán felhalmozódik, hanem károsítja a szervek, például a máj, a szív és a hasnyálmirigy sejtjeit és oxidatív stresszt okoz. Az American Journal of Clinical Nutrition tanulmánya szerint a vas túlzott felhalmozódása növeli a májcirózis, a szívbetegség és a 2-es típusú cukorbetegség kockázatát, valamint a hasnyálmirigy károsodását. Az idősek körében a vas túladagolása hasonlóan tüneteket okozhat, mint a fáradtság, ízületi fájdalom vagy kognitív hanyatlás, amit könnyen összetéveszthetnek a normál öregedéssel vagy más betegségekkel. Ezért a szakértők általában ajánlják, hogy az idősek kerüljék a vas kiegészítőket, kivéve ha vérvizsgálat mutatja ki a valódi hiányt, például alacsony ferritin szintet vagy hemoglobint. És itt az igazi veszély, ha már használsz vaskiegészítőt és mellé magas dózisú C-vitamint, például aceróla vagy egres kivonatot, veszel be, akkor jelentősen növelheted a vas felszívódását, túlterhelve így a szervezetedet, és ezt észre sem fogod venni, kivéve ha vérvételt csinálsz. Harmadik, cink plusz réz. A cink és réz kombináció alapvetően nem egy jó döntés, ezért nem is érthető igazán, hogy a táplálékkiegészítők piacán miért elérhető ez a páros. Hogy miért? Mert a cink és a réz közvetlenül versengenek a felszívódásért a vékony bélben. Ugyanazokat a transportútvonalakat használják, és amikor együtt szedik őket, különösen magas cink és alacsony réz arányban, a cink győz, a réz pedig blokkolódik. Ez a gyakorlatban különösen veszélyes lehet, sokan tudják, hogy a cink jó az immunrendszer támogatására, a gyógyulásra és a hormonális egyensúlyra. De sokan nem tudják, hogy a hosszú távú magas dózisú cinkszedése a réz hiányát okozhatja. És lehet, hogy azt hiszed, hogy ez nem is igazán nagy probléma, azonban a réz nagyon fontos. Részt vesz a vörösvértestek képzésében, az idegek egészségének megőrzésében és az immunfunkció támogatásában is. Amikor a réz szintje leesik, az vérszegénységhez, gyengült immunrendszerhez, sőt idegrendszeri problémákhoz vezethet, mint zsibbadás, bizsergés vagy járási nehézségek. Egy tanulmány, amit a Blood című folyóiratban publikált az Amerikai Hematológiai Társaság, kimutatta, hogy a rézhiány hasonló tüneteket produkálhat, mint a B12 vitamin hiány, beleértve a visszafordíthatatlan idegkárosodást is, ha nem kezelik időben. Hosszú távon a magas cinkbevitel az egyik leggyakoribb oka a rézhiánynak, különösen az időseknél, akik immunerősítés céljából szednek kiegészítőket. Mi tehát a megoldás? Ha cinket szedsz, különösen 25 mg feletti dózisban, ügyelj arra, hogy megfelelő mennyiségű rezet is pótolj, de semmiképpen se egyszerre, például a cinket reggel, míg a rezet este vidd be vagy fordítva. Általános irányelv szerint az optimális cinkréz arány 10:1. Negyedik. B3 vitamin plusz koleszterin szabályozó gyógyszerek. Bár nem minden kiegészítő lép kölcsönhatásba a gyógyszerekkel, a niacin, más néven B3 vitamin egy olyan, amit különösen óvatosan kell szedni, ha koleszterin csökkentő gyógyszereket, például statinokat használsz. A niacin nem csak egy egyszerű B-vitamin, hanem magas dózisban alkalmazzák a HDL, vagyis a jó koleszterin növelésére és az LDL, azaz a rossz koleszterin csökkentésére. Ez elsőre jónak hangzik, de a valóságban a magas dózisú niacin és a statinok együtt növelhetik a mellékhatások kockázatát, különösen a májkárosodást és az izomkárosodást. A Mayo Clinica és a New England Journal of Medicine tanulmánya szerint ez a kombináció növeli az izomkárosodás, illetve a veseelégtelenség veszélyét. Mindkettő a májban is feldolgozódik, így egyszerre terhelik a májat és emelhetik a májenzimeket, még akkor is, ha nem tapasztalsz semmilyen tünetet. 5. Halolaj plusz ginkgo biloba. Elsőre mindkettő jótékony hatásúnak tűnik. A halolaj omega-3 zsírsavakat tartalmaz, amelyek támogatják a szív- és érrendszert, a ginkgo pedig javítja a keringést és a kognitív funkciókat. Azonban az igazság az, hogy mindkettő vérhígító tulajdonságokkal bír.
A halolaj, omega-3 zsírsavak segítenek csökkenteni a triglicerideket és a gyulladást, ugyanakkor gátolják a vérlemezkék összetapadását, így megnehezítik a vér alvadását. A ginkgo biloba is fokozza a véráramlást, és szintén antitrombotikus hatású. Ezek együttes szedése növeli a vérzés kockázatát, különösen az időseknél, akiknél a gyógyulási képesség és a véralvadási mechanizmusok már amúgy is gyengébbek lehetnek, így súlyos belső vérzések vagy akár stroke kockázata is megnőhet. 6. Kalcium és magnézium. Sokan azt gondolják, hogy kalcium és magnézium együttes szedése nem jelent problémát, pedig de. A kalcium gátolhatja a magnézium felszívódását, ha ugyanabban az időben veszed be. Különösen igaz ez az időseknél, akik a magnéziumot szívritmusszavar, magas vérnyomás, rossz alvás vagy izomgörcsök kezelésére használják. Ha a kalcium és a magnézium egyszerre van jelen a szervezetben, az csökkentheti a magnézium felszívódását, ami problémát okozhat. A magnézium fontos szerepet játszik a normális szívritmus fenntartásában, az izom- és idegfunkciók támogatásában, valamint a vérnyomás szabályozásában. Ezért, ha a kalciumot és magnéziumot egyszerre szeded, különösen magas dózisban, az csökkentheti a magnézium hatékonyságát, és akár szívritmusszavarhoz is vezethet. Ezért ajánlott, hogy a kalciumot ételekből, például leveles zöldségekből, mandulából vagy tejtermékekből pótold, kivéve, ha orvosod másképp javasolja. És ha szükséges a kalcium pótlása, akkor szedd külön a magnéziumtól, több órával később. Ez az egyszerű időzítési trükk jelentősen javíthatja a szervezeted felszívó képességét, és elkerülheted a veszélyes mellékhatásokat. 7. D-vitamin és kalcium. A magas dózisú D-vitamin és kalcium együttes szedése minden bizonnyal az egyik legveszélyesebb kombináció, különösen az időseknél, és a legrosszabb az egészben, hogy mindegy, együtt vagy külön alkalmazod őket, mert túl magas dózisban mindkettő káros hatással lehet. Miért? Mert a D-vitamin fokozza a kalcium felszívódását a belegben, ami jó, amíg a szervezetben nem lesz túl sok kalcium, és ez nem kerül a helytelen helyekre, például az artériákba vagy a veségbe. Ha túl sok kalcium jut a szervezetbe, anélkül, hogy megfelelően szabályozná, az kálcium lerakódást okozhat a lágyszövetekben, például az artériákban, ami a szív- és érrendszeri betegségek, magas vérnyomás és szívroham kockázatát növeli. Ezért elengedhetetlen, hogy a D-vitamint párosítsd a megfelelő mennyiségű K2 vitaminnal, ami úgy működik, mint a közlekedési rendőr, irányítja a kalciumot a csontokba és a fogakba, és megakadályozza, hogy a kalcium más helyekre, például az artériákra rakódjon le. A K2 nélkül a magas D-vitamin és kalcium szedése pontosan ezért rendkívül veszélyes lehet. Egy másik tipp, ha már elegendő kalciumot viszel be az étrendedbe, például tejtermékekkel, leveles zöldségekkel, mandulával vagy tofuval, nem feltétlenül szükséges kiegészítőként szedned kalciumot. Sok idős ember esetében jobb, ha a D-vitamint K2-vel és magnéziummal kombinálva szedik, így támogatva csontokat és a kalcium anyagcseréjét anélkül, hogy a túlzott kalcium bevitel kockázataival kellene szembenézniük. És ezzel most a listánk végére értünk. 7 népszerű, de veszélyes vitamin kombináció, amit az időseknek semmiképp sem szabad együtt szedniük. Ne feledd, hogy csak mert valami természetes vagy vény nélkül kapható, nem jelenti azt, hogy automatikusan biztonságos. Te odafigyelsz a különböző táplálékkiegészítők megfelelő pótlására? Válaszodat írd le kommentbe, és ha hasznosnak találod a videóban elhangzott információkat, úgy iratkozz fel csatornánkra, legyél csatornatag és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.